Sziasztok, Szabina vagyok. Mai nap a Simple Presentet fogjuk megtanulni, egyszerű jelen, úgyhogy kezdjük is. Nézzük meg elsőnek a Simple Presentet, hogyan kell képezni. Állító mondatban azt mondod, hogy alany, állítmány, tárgy és határozó. Alany értelemszerűen, aki a cselekvést végzi, állítmány maga a cselekvés, tehát mit csinál, igen, a tárgy az, hogy mit, és van a határozó, mikor, hol, és így tovább. Hogyha állító mondatban mondasz egy mondatot, és hogyha mindig ezt a sémát fogod követni, alany, állítmány, tárgy, határozó, akkor a mondataid mindig helyesek lesznek. Egyes szám 3-ban az állítmányod egy S vagy egy ES végződést fog kapni. Érdekesség, hogy ez az S, ez csak is állító mondatban szerepel. A leírásban találtok egy táblázatot, és ott több magyarázat van arra, hogy mikor kap az igénk egy S-t, vagy mikor kap egy ES végződést. Példamondatunk legyen az, hogy én minden nap 6-kor kelek. I wake up at 6 o'clock every day. Hogyha azt mondom, hogy ő kell fel minden nap 6-kor, akkor she wakes up at 6 o'clock every day. És akkor az ige után, a vég után betettem egy S-t, ezzel jelzem, hogy egyes szám 3-ra váltottam át az igét. Tagadóban tagadó séma alany, utána jön egy don't vagy doesn't, utána jön az állítmány, majd jön a tárgy és határozód. Hogyha doesn't-öt használsz ilyen típusú mondatban, akkor értelemszerűen egyes szám 3 lesz az alanyod, tehát azt fogjuk mondani, hogy ő doesn't-öt csak is egyes szám 3-ban használj, minden más esetben don't-ot. Itt az állítmány már nem fog est kapni, hiszen a do-ból does, tehát a don't-ból does-t csináltunk, és a segédige kapja meg ezt az est. Azt mondom, hogy I don't wake up at 6 a.m. every morning. She doesn't wake up at 6 a.m. every morning. Kérdőben a séma, kérdőszó, és hát tegyük zárójelbe, mert nem mindegyik mondatodban van kérdőszó. Utána jön egy do vagy does. Does, megint egyes szám 3-ban, minden más esetben do. Utána jön az alany, állítmány, tárgy és határozó. Azt mondom kérdő mondatban, például a példánkhoz ragaszkodva, hogy do you wake up at 6 o'clock every morning? Minden reggel 6-kor kelsz fel, és hát itt nem volt kérdőszó, ezért kezdtem rögtön a do-val. Egyes szám 3-ban pedig does she wake up at 6 a.m. every morning? Úgy szintén nincsen kérdőszó. Érdekesség, mielőtt megnézzük ugyanezt a mondatot kérdőszóval, ha valaki úgy kérdez, hogy do you, akkor a rövid válaszod az lesz, hogy yes I do, vagy no I don't. Vagy does she, yes she does, no she doesn't. És akkor nézzük meg ezt a példamondatot úgy, hogy legyen egy kérdőszó is, tehát azt akarom kérdezni, hogy mikor kelsz fel minden reggel? When do you wake up every morning? Simple presentet használsz akkor, hogyha a rutinodról beszélsz, ha a szokásaidról beszélsz. Például azt mondod, hogy I go to school every day. Simple presentet használsz akkor is, hogyha általános igazságokról beszélsz, ha tényekről beszélsz. Nagyon jó példa erre, hogyha természeti adottságokat nézünk, hogyha fizikát nézünk. Például azt mondom, hogy the sun rises in the east. A nap keleten kell fel. Ugyanúgy simple presentet használsz akkor is, hogyha állandó helyzetet akarsz bemutatni. Például azt mondom, hogy I live in the Netherlands. Én Hollandiában élek. Vagy azt mondom például, hogy you live in Hungary. Értelemszerűen, életvitelszerűen élsz valahol, tehát ezért ez csak is simple present lehet. Érdekesség, hogy a simple presentet
használható. Olyan programokról beszélsz, ami le van fixálva, tudod már a pontos időpontját, vagy például menetrendeknél is. The train leaves at 7:30 p.m. Menetrend, illetve tudom a pontos időpontot jövőre nézve, ezért használunk Simple Presentet. A Simple Presentet könnyen fel fogod tudni ismerni, hogyha gyakoriságot, kifejezőket látsz. Ilyen például azt mondom, hogy never, soha, rarely, ritkán, sometimes, néha, usually, általában, often, gyakran, always, pedig, mindig. Ezeket tedd az alany és állítmány közé, azt mondom, hogy I always drink coffee. Én mindig kávét iszom. Azt mondom például, hogy she sometimes goes to the cinema. Ő néha moziba megy. Hogyha ezeket így szépen megtanulod, akkor fogod tudni legközelebb már a Simple Presentet használni. Ha szeretnél velem együtt gyakorolni, jövő hónapban indítom az első csoportomat, és ott is nagyon sok szeretettel várlak. Jövő héten folytatjuk, jövő héten kedden hozom a Simple Presentre vonatkozó gyakorló feladatokat, és akkor együtt begyakoroljuk ezt az igeidőt. Sziasztok!